Csütörtökön kezdődött el a vitorlás verseny. 5 klubból 28 egység vonult fel, hogy megmérettesse magát az országos bajnokságon. 3 nap állt a rendelkezésükre. Az első nap jó szelük volt a fiataloknak, ekkor 3 futamot szerveztek. Pénteken nem mozdult a levegő, így egyet sem tudtak elindítani. Szombaton és vasárnap pótolták a maradék futamokat. Erős mezőny állt össze, nem volt könnyű dolguk a vitorlázóknak. A Keszthelyi Jachtklub első alkalommal szervezte meg a 420-asok országos bajnokságát. Gyakorlatilag az utolsó éveknek a legnagyobb mezőnye gyűlt össze 420-as hajóosztályba. Hát ez egy ifjúsági osztály, felnőtt korúak is vannak, úgyhogy örülünk neki, hogy Keszthelyen sikerült a létszámot megdönteni, vagy legalábbis meghaladni az eddigi átlag bajnokságnak a létszámát. Több kategóriában hirdettek bajnokot, díjat vehettek át ifjúsági, női és abszolút kategóriákban is a fiatalok. A nagymúltú ezüst kupáért, a kolosvári Endre Vándor díjért is küzdöttek a párosok. Ezt az a legjobb csapat kaphatja meg, ahol mindkét versenyző 18 évnél fiatalabb az adott évben. Idén Laca Zarend és Érdi Félix Vazul érdemelték ki. Előbbi a Kerekded Vitorlás Klub, míg utóbbi a Balatoni Jachtklub versenyzője. Nagyon erős volt a mezőny, sok felnőtt ember visszaült, akik nagyon tehetséges vitorlázók, és már a múltban sokat letettek az asztalra. És a viszonylag nehéz körülmények között, de a versenyrendezők is nagyon kitettek magukért, és szerintem ez egy nagyon jó és kiegyensúlyozott verseny volt. A díjkiosztót követően nem maradhatott el az ünneplés, a legjobbakat a Balatonba dobták bele.